Kiváló kapus és egy remek apuka is egyben. Edzés után Branislav Danilovic első útja általában a bölcsibe vezet. Minden reggel elviszem a fiam bölcsödébe. Aztán attól függ a napom többi része, hogy mikor van edzésünk. Ha reggel, akkor délután is én jövök érte. Amikor reggel elválunk, mindig vissza akar jönni az ölembe. Így mutatja, hogy vegyem fel. Elég hosszú így az elválás. Próbálom megnyugtatni, integetek, puszit küldök neki, de muszáj elköszönnünk, még ha nehéz is. Az első 2-3 napban sírt, mikor eljöttem, nem akart maradni. De pár nehéz nap után minden rendben lett. Képzeljétek, pár napja már ott is alszik délben. Nagyon szereti. És ha a bölcsi önmagában nem lenne elég újdonság, a kis Boskó ezúttal a napos oldal kamerái előtt ébredt. Aztán egy gyors öltözés és irány haza, ahol anya már nagyon várta a fiúkat. Szerintem én rosszabbul viseltem az egészet, mint ő. Nem könnyű, hiszen itthon vagyok és állandóan arra gondolok, mit csinálhat épp. De szerintem megszerette a bölcsit, szereti a gyerekeket és az óvónőket is. Amint hazaérünk, elkezdünk játszani. Akár elmegyünk egy játszótérre, akár itthon maradunk, de mindenképp azt csináljuk, amit ő akar. He's really great. He's full of love. Nagyszerű apa, tele van szeretettel. Büszke vagyok rá. Nagyon sok mindent tanít neki, állandóan játszanak, imádnak együtt lenni. We met 10 years ago on Universitet Games. That is like Olympic Games for young people. 10 évvel ezelőtt találkoztunk az Univerziádén, Belgrádban. Több mint 100 ország vett részt a játékokon. Branislav volt a szerb válogatott kapusa, én pedig hostess voltam, aki az érmeket adta át. Így találkoztunk, azóta pedig van egy kisfiunk. One night and now we have a son. This is the best feeling in the world and I think ez a legjobb érzés a világon. Ő az élet értelme nekünk. Szülőnek lenni a legjobb dolog. Most vagyok a legboldogabb életemben. But this is the point of the life and this is the best moment in my life. Now I'm little how I can say calm. Mióta apa lettem, sokkal nyugodtabb vagyok. Minden nap jobb és jobb szülő szeretnék lenni. Jó apának gondolom magam, de ennek minden nap így kell lennie. Ezért mindig figyelnem kell rá. Szereti a dörmit. Szerbiában ezt a csokit Barninak hívják. Barni. And he like... Egy, hogy sós. Vissza négy. Ocs. Bravo, Ajkisa. Napričemo, može? Budi miran. I feel he enjoy here and he like Diós. Imád itt lenni, szereti Diós Győrt, még csapatpólója is van. One t-shirt about the club, about the fans. Football is important, this is my job, but... A futball fontos, ez a munkám, de mióta ő megszületett, ő a legfontosabb. Remélem lesz még gyermekünk, de egyelőre ő van a középpontban. Ő a szemünk fénye. He is important and he is our life.